Kismaros következik. Ahoy mindenkinek, itt vagyunk Kismaroson, leszálltunk a 70-es vasútvonalon, az E70-es, Kiszről, guruló panelházról, akárki akármit mond, nekem akkor is az egyik kedvencem a Kisz, én nagyon szeretek vele utazni, főleg ott az emeleten, hiszen az ember egy más szemszögből láthatja a vasúti pályát, meg a településeket, ahol elhaladunk. Egyébként nagyon érdekes utunk volt, igazából 1 perc késéssel ideértünk, annak ellenére, hogy egyébként itt sincsen már kalauz. Úgyhogy ezt nem csak az esztergomi vonalon vezették be, múltkor is megfigyeltem, amikor Szobra jöttünk meg vissza, hogy senki nem kérte a jegyünket, meg a bérletünket végig. Jó, nyilván ettől függetlenül volt, hiszen bérlettel utazunk csak. Úgyhogy itt jól működik a rendszer. Ugye itt láttam egyedül csak a kalauz leszállni Kismaroson, hiszen itt egy úgymond külső ívben van a megálló, tehát itt valóban nem látja be a mozdonyvezető vagy motorkocsi vezető a teljes szerelvényt, de egyébként itt Kisszel is meg tudják csinálni ezt a kalauz nélküli közlekedést. Érdekes, hogy más vonalakon ez miért nem működik. El is fogom mondani, hogy miért jöttünk ide, hiszen meg szerettem volna régóta nézni a Király erdei kisvasutat, és hát múltkor, amikor jöttünk Szobról, akkor a vonatról láttam is, és megjött a kedvem, hogy ide jöjjek filmezni. De most nem fogunk vele utazni, hiszen hát nem tudom, nagyon drága egyébként a menetjegy. Jó, hát nyilván megéri az élményért, de arra inkább gyűjtögetünk pénzt. Bár tudom, sokan kirögnének, hogy úristen, nincs 3500 forintod oda-vissza, mekkora csóró gyerek vagy, de hát nekem gyerekek nem fizet senki a videózásért. 1-2, akkor már nem egyedül jövök el, hanem valakivel megosztom ezt az élményt. Majd együtt talán végig fogunk vele utazni. Most azért, hogy legyen róla egy rövid videóm, főleg így, hogy sietek munkába, tehát én most itt délelőtt vagyok, így most nem fogok elmenni vele, de mondom, majd talán lehet róla szó. Egyébként itt a nagyvasút állomástól kell lejönni, ugye ott megy a nagyvasút fent a viadukton, és itt a kisvasút. Jaj, de szép, őt fogjuk majd lefilmezni, ahogy elmegy. Szóval most kivételesen nem utazunk vele, hanem hát csak megörökítjük, hogy elmegy, valamint ugye itt körbenézünk a környéken, mert azért nagyon szép itt a Dunakanyar, és én nagyon szeretem, és hogy kiderítettem a nevemből, vezeték nevemből, valószínűleg innen a felvidékről, Dunakanyarról származhatom, legalábbis a felmenőim. Egyébként érdekes maga a kis szerelvény. Itt van egyébként a jegypénztár, ahogy meg tudjátok venni a jegyet. 600 mm nyomtáv, ugye a vágány, viszont sokkal szélesebb itt a jármű. Nézzétek meg, hogy kilóg a peronra, úgyhogy ezért nem érdemes közel állni. És hát azért érdekes a szerelvény, hiszen a másik oldalon gyakorlatilag nincs is ajtaja. Tehát csak az egyik oldalon van ajtaja, mint körülbelül az autóbuszoknak. Itt bal oldalon ül a vezér. Úgy néz ki, mint egy autóbuszra szállnátok föl, pedig ez vasút. Még a visszapillantó tükre is olyan. Hát fantasztikus kis gép. És egyébként bent áll, mert hiszem délben fog majd elindulni, úgyhogy az még jó 10 perc. Itt meg a jobb oldalon van a vezérállás. Milyen furcsa lehet. Abba a végében ül olyan, mintha egy magyar buszban ülne, csak sínbuszban. Itt meg olyan, mintha Angliában kéne buszt vezetnie. De egyébként helyes kis jármű. Azt hiszem, nem akarok hülyeséget mondani, utána nézek azért, hogy hívják. Közben utána olvastam a hivatalos oldalukon, és jól emlékeztem, Tóbinak becézik ezt a mozdonyt, vagy motorvonatot, inkább motorvonat, mert ugye nincs külön mozdony meg szerelvény, hanem egyben van. Ezen kívül még a járműveik között van a Vili,
nevezetű, ami tényleg inkább egy buszra hasonlít, illetve van egy MK48-as, ha jól tudom, illetve a Morgó becenevű gőzös, és egyébként itt fűtőház is van pont mögöttem, úgyhogy nagyon szép kis állomás, főleg itt a háttérben a heggyel, meg a völgyel, és majd el is fogom mondani a történetét, viszont előtte megvárjuk, hogy kihaladjon. Egyébként nagyon jó tényleg a környék, van itt vendéglő, meg itt ugye van büfé is, és úgy van kialakítva a menetrend a nagyvasúttal, hogy a nyugati felől, akkor bejöttök, akkor van rá nagyjából 15-17 percetek, hogy onnan lejöjjetek ide, és hát nagyon jó kialakították, hiszen addig bementek megvenni a jegyet, meg egy kis üdítőt, leültök a büfébe, aztán mehettek tovább ezzel az erdei vasúttal, és hát itt is van ilyen kiállítva ilyen vágány. Ez szerintem csak ilyen díszletnek van kiállítva, közelebbről megnézd a nyomtávat, hogyha valakit ez érdekel, akkor ne a űrszelvénybe másszon be, hanem itt élvezkedjen, ez ilyen hobbistáknak való, és akkor fel fogunk menni, és onnan elkapjuk az indulást. Na, és el is indult Tóbi, jön felénk, és elnézést, ellenfény van, de hát arról jön a vonat, nem tudok mit csinálni. Na, kíváncsi vagyok, megáll az autós forgalom, csak egy sima András kereszt van. Az igen. Jó nagyot kürtöd. Kisgyerek ott ül a másik vezérállásban. És itt az ívben el is tűnik. Elindult Királyrétre. Akkor átkürtöd, hogy majdnem megállt a szívem. Pedig egyébként nem voltam az elsodrási határban. Igazából ez csak egy rutinszerű kürtölés volt, hiszen fedezetlen vasúti átjáróról van szó. Tehát csak András kereszt van itt. Se fényjelző, se fénysorompó nem található. Egyébként nagyon hangulatos, tényleg maga a környék, van itt bolt is, meg itt van egy ilyen pizzéria, pont a vasúti ívnél, van ilyen szarvas is, ami hogy egy erdőnél előfordul. És arra gondoltam, hogy egy pickét még fölsétálunk, megnézzük a különleges szakaszokat, majd aztán átmegyünk Verőcére, ami, ha jól tudom, annyira nincsen messze, és akkor onnan fogunk vissza bézézni, hiszen ott a bézé is megáll, a S750-es. Nagyon érdekes volt idefele is az utunk, hiszen rengeteg különleges járműt láttam, és hát nem tudtam róla, úgyhogy időben nem tudtam levideózni. Például István teleknél ment éppen egy Nohaba mérőkocsival, aztán volt feljebb is Dunakeszinél egy suttogó, illetve volt Vácnál is egy púpos, úgyhogy ezeket nem tudtam nektek videózni, de remélem ez a pár képsor kárpótol érte titeket. Egyébként tényleg nagyon hangulatos, én imádom az egész Dunakanyart, és akkor kicsit elmondanám a történetét ennek a kisvasútnak, csak közben szerintem erről jövök, mert arról süt a nap, úgyhogy így talán jobban láttok engem. A lényege, hogy 1893-ban egy gróf, akinek most nem tudom kimondani a nevét, mert nagyon bonyolult, ide le fogom írni, ő alapította meg ezt a erdei kisvasutat. Ugye első sorban ugye a kitermelt fát, amit több ezer hektáron kitermelt, azt szerette volna elszállítani ide a kismorosi mávállomásig, illetve a Dunaparti rakodóhoz, majd aztán működött itt bánya is, viszont a bánya 1941-ben kimerült, úgyhogy onnantól továbbra a faszállítással foglalkoztak, de akkor érdekes, hogy volt egy szárnyvonala, amitről most nem tudok, hogy még megvan-e, de többször gazdát cserélt ez a kisvasút. Ugye 41-től kezdődött el a személyszállítás, de ugye hivatalosan 1954-et írnak, és ugye 45-ben elkezdték államosítani a vasutakat, köztük ezt is, és akkor került át a Balassagyarmati állami erdei igazgatósághoz, majd aztán később átkerült a jelenlegi tulajdonosához, az Ipoly Parkerdő ZRT-hez, ha jól tudom. Most már ők üzemeltetik, és már csak kizárólag turisztikai szerepe van ennek a kis vasútvonalnak.
Egyébként érdekes, itt működik Kismaroson is egy fűtőház, amit mutattam a háttérben, de van azt hiszem egy megszüntetett szakasza is, úgyhogy ezt fogjuk bejárni, hiszen ha jól tudom, a Dunaparti rakodóig már nem közlekedik, hiszen, mint említettem, csak turisztikai szerepe van, ezért gondoltam arra, hogy arra el fogunk sétálni, majd a vasútvonal mentén el fogunk menni Verőcéig, ahonnan pedig bézézni fogunk, ha minden igaz. És miközben elhalad a KISZ, itt a Kisvasút felett, hát azért ez tényleg egy szép látvány. Közben elkezdjük bejárni itt a nem használt szakaszt, ugyanis van ebből bőven, és ugye ezt a KISZ-t kellett volna elérnünk, mert 1 óra múlva van a következő, ugye órás ütem van itt a zónázó tekintetében, ezért hát mivel nem fogok itt 1 órát várni, inkább lesétálok Verőcéig addig, és akkor mondom, megpróbáljuk elkapni a bézét. Itt a fűtőház, ezeket a vágányokat használják, közben jön egy PFT-s gép. Mondom itt, gyerekek, elképesztő milyen különlegességeket lehet filmezni. Szóval igen, itt a fűtőház, úgyhogy ezt gyorsan átmegyünk, mert ezek forgalmi vágányok, bár itt be van csukva az ajtó, meg most ment el a kisvasút, és sehol közel-távolban nincs, és ugye itt van az a nem használt szakasz, legalábbis én úgy tudom, hogy nincsen használva, de ha valaki máshogy tudja, akkor ez mondja meg. Nem jó egyébként vágányokon sétálni, nem is szabad, kivéve ha tényleg biztosak vagytok abban, hogy erre nem fog semmi jönni, bár itt a gazból ítélve ez nem túl valószínű, hogy elő fog itt kerülni valami, bár itt a vágányoknál kicsit olyan, mintha írtva lenne, vagy legalábbis nézzétek meg, hogy ott a sínszára rá vannak tapadva a fűszálak, az azt jelenti, hogy azért a közelmúltban járt itt vonat, úgyhogy csak kizárólag óvatosan, az előbb is erre sétáltak, meg halljuk, hogyha valami érkezik, úgyhogy ebből nem lesz probléma, de mindenkit arra kérek, hogy ne utánozza, amit én csinálok, mert kikerült ugye a Vácalsói kastélyos videóm is, és most nyilván nem akarom a gyereket megemlíteni, a nézőmet, törzsnézőm, tehát régóta nézi a videóimat, de elment egyedül, és azért ő mégiscsak egy 10 éves srác, és nem szabad, mert veszélyes az ilyen hely, még a felnőtt emberek számára is, úgyhogy arra kérek mindenkit, hogy veszélyes dolgokat ne utánozzon. Én sem megyek bele nagyon veszélyes helyzetekben, csak ugye, amit a tapasztalatom, élettapasztalatom megenged. Itt, ha jól látjátok, itt azért van egy jó nagy luka sín között, bár össze van csavarozva, úgyhogy nem síntörés történt, csak ugye, hogy az ígyben összeillesztették a vágányokat, és elég gazos itt minden. Egyébként arra fele tart, ha jól tudom, arra van a Dunaparti rakodó, és pont ezt láttam múltkor a Szabi vonatból, ezért hittem azt, hogy egy megszüntetett vasútvonal. Utána néztem, akkor leesett, hogy basszus, ez a Király erdei vasút, úgyhogy igen, van itt forgalom, hát kivéve ezen a szakaszon, azért az a baj, hogy nehéz bejárni, mivel árkos, jó nagy árak van itt, ezért vigyázni kell. Tényleg nem tudhatom, hogy jön erre valami, bár nem úgy tűnik, de itt tart errefelé. Ugye ezt a vonalszakaszt azért nem használják, hiszen faszállítás már nem nagyon jellemző itt a vonalon, mondom, csak turisztikai szerepe van, és nem tudom, próbálunk erre kerülni, bár azért tudjátok, hogy nem szeretek itt hátul mászkálni, mert bárhol lehet egy kutya vagy bármi, de hát igen, sajnos most már ennek semmi jelentősége nincs, és ott az erdőbe bele is vész, úgyhogy azt a szakaszt még fölmegyünk és megnézzük, majd aztán itt kimegyünk a főútra, aztán lesétálunk szépen Verőcéig, ahol Bézével vissza fogunk menni. Azért látszik, ki is van száradva a talaj, mert nagyon ropog itt a lábam alatt a gaz. Hát igen, így néz ki gyakorlatilag.
sajnálatos dolog, pedig nagyon jó hosszabbítás lehetne. Egyébként nagyon jó így is a menetrendje az egésznek, hiszen egész nap jár, és hát hogyha a gödöllői erdei vasutat nem szüntették volna meg a arborétum miatt, akkor ő is elérhette volna ott a Gödöllő állami telepek megállót, és ugyanilyen egyszerű kapcsolata lehetett volna a nagyvasúttal. Ilyen deszkákkal van gyakorlatilag megoldva az útátjáró, ami le is van zárva egy ilyen lánccal, jelezve, hogy itt ne közlekedjenek át. Gondolom itt a hamburgeres Bódénak a tulajdonosái ez a terület, és ő záratta le, ezzel jelezve, hogy zárva van a hamburgeres, akinek nem esett volna le, hogy lent van a roló. És igen, itt végig az erdőben tartanak a vágányok, de nem hiszem, hogy ezt én így végig fogom sétálni. Szóval ajánlom ezt a Daninak is például, mert ő szereti a vonalakat bejárni, bár lehet, hogy van róla videója, hiszen nála nincsen már olyan elhagyatott vasúti vonal vagy vonalszakasz, amit ő nem járt volna be. De egyébként én is szívesen adom, egyszer valamikor bejárhatjuk, csak én nem egyedül akarom. A lényeg az, hogy most elkezdtem itt kicsikét sietni, hiszen megnéztem a Google térképen, útvonal tervezőbe, hogy Verőce vasútállomás, ahol ugye jár a BZ is, és ahol már számtalanszor leszálltam, hogy filmezzem nektek, az gyakorlatilag 39 perc múlva jön, és 37 perc sétával oda az út, úgyhogy hát fesztett tempóba kell mennem, bár szerencsére a Google térkép, megértem a kutyától, olyan hirtelen megmozdult, szóval szerencsére én azért gyorsan közlekedek, és a Google térképen mindig úgy csinálja, hogy azért figyelembe veszi az átlagos gyalogos sebességet, ami az embereknél azért jóval lassabb, úgyhogy valószínűleg ezt el fogom tudni kapni. De ha nem, akkor sincsen gáz, mert akkor visszajövök ide a verőcei másik vasútállomásra, és akkor bemegyek az E70-essel. Igaz, várakoznom kell egy picit, de akkor azt fogjuk elkapni. Nagyon szép itt a környezet, ilyen patakok felett megyek át, illetve nagyon szépek itt a házak. Valamint majd, hát, hogyha még odáig tart a megszüntetett vasútvonal, akkor lesz még róla egy-két snitt. És feszített tempóval ideértem 27 perc alatt a Google által írt 37 perc helyett, úgyhogy igen, én elég gyors vagyok, és tudok azért, van egy gyalogló sebességem, tudok azért odaérni időbe helyekre, és hát itt meg fogjuk szépen várni a kis bézénket, és azzal megyünk vissza Vácra. Valami felújítás van itt, vannak nagy gépek, azóta egyébként sok minden változott, például ezek a kerékpár támaszok nem voltak itt, amikor utoljára videóztunk. Na igen, nem véletlen voltak itt a munkások, mert vágányzár van. És az a baj, hogy a Google térkép ezt nem jelölte, úgyhogy úgy szólt a munkás, és utána vettem észre én is ezt a táblát, hogy Drégelypalánk és Diósjenő között, illetve Balassagyarmat és Drégelypalánk között közlekedik, Vác és Diósjenő között kimarad. Úgyhogy vonatpótló busz lehetséges, de az is a Galcsek utcától, vagy bocsánat, Magyar útnál, az Irma forrásnál. Úgyhogy vagy megnézzük, hogy mikor jön a vonatpótló busz, vagy szépen visszagyaloglunk kilométereket a 70-es vasútvonalra, onnan ki tudja, hogy mikor jön a vonat. Istenem, ez nem az én napom, én úgy látom. Hát akkor irány vissza sima Verőce vasútállomásra. Annyira boldog vagyok, de egyébként még jó, hogy időben szólt a fickó, mert mondom, nem vettem észre a táblát, nem figyeltem, és így még van esélyem visszaérni, és elérni az óránként közlekedő vonatot, mert azt írta, hogy 15 perc vissza a séta, és 23 perc múlva jön a vonat, úgyhogy ma edzek rendesen. De egyébként nagyon szép a táj, én szívesen sétálgatok ilyen helyen, sőt, meg ide is költöznék szívesen. De mindegy, el fogom tenni lassan a telefon, hiszen mondom, el kéne érnem a vonatot, nem szeretnék plusz egy órát várakozni, úgyhogy innen megköszönöm a figyelmet, remélem tetszett így a videó, és írjátok meg a véleményeteket kommentbe, kíváncsi vagyok, hogy ti már utaztatok-e a Királyerdei vasúttal, vagy szívesen utaznátok-e, valamint itt a megszüntetett
vonalszakaszról tudtatok-e, vagy bejártátok-e, úgyhogy mindent írjatok le a kommentekben, és ha tetszik a maga mutogatásom, meg a kalandjaim, akkor iratkozzatok fel a csatornára, szeretném, ha meg lenne a 3000, de ha már fel vagytok iratkozva, akkor azzal tudtok segíteni, hogy lájkoljátok, illetve kommenteltek, hiszen ha minél több az interakció, annál jobban fogja kiajánlani olyanoknak is a csatornámat, akik még nem ismernek, úgyhogy ezzel tudjátok támogatni, és ha elérjük azt, hogy növekedünk nagy mértékben, minél több helyre el fogunk tudni menni, bár az a tervem most, hogy Pest megyét bejárjam, így minél több településre el fogunk jönni, amit lehetséges, és kihasználjuk a bérlet előnyeit. Köszönöm szépen a figyelmet, legyetek jók, sziasztok! Lezárom a videót egy vonatbehaladással.